A szombati versenyre 28 csapat jelentkezett, idén először Muraföld egészéről várták a nevezéseket. Sokan első alkalommal teszik próbára főző tudásukat. Örültünk a lehetőségnek, az invitálásnak, és azt gondoljuk, hogy ez nekünk is egy jó lehetőség a gyerekeinkkel, az öregjeinkkel egy kicsit ott együtt főzni, és utána ezt békéssel, jó érzéssel elfogyasztani. Azt mondja, hogy 17-es. A korábbi évekhez hasonlóan a főző csapatok idén is az Erzsébet tér környékén, valamint a Magyar utca egy szakaszán dolgoznak majd már reggel 6 órától. Az elkészült dödölléket és tájjellegű ételeket, valamint a legszebb standokat zsűri értékeli. A siker a krumplin nem múlik majd. A Pannon Egyetem Burgonya Kutatási Központja évek óta támogatja a fesztivált. Idén 750 kg-nyi démonfajtájú burgonyát ajánlottak fel. Tipikusan vegyes hasznosítású fajta, ami azt jelenti, hogy sütni, főzni is jó, de azért sütni egy kicsikét alkalmasabb típus. Ahhoz az kell, hogy megfelelően magas keményítő tartalmú, úgynevezett lisztes burgonya legyen. Ugye akkor vesz fel a dödölle viszonylag kevés lisztet és kevés vizet, hogyha maga a burgonya adja a fő alapanyagát majd a készülő dödöllének. Ehhez egy ilyen lisztes, magas keményítő tartalmú fajta kell. Kiváló ízvilággal rendelkezik. Ha valaki sütve, meg dödöllének is fogyasztja, akkor egy kicsit olyan gesztenyés ízű jellege van ennek a burgonya fajtának. Hogy kinek mit sikerül kisütnie a rendelkezésre álló idő alatt, az szombaton 17 órakor derül ki. Ekkor hirdetik ki ugyanis a bormustra és a főzőverseny három kategóriájának eredményét.